idén augusztus 17-én a Fenntartható Élelmiszerlánc világtalálkozók sorozata kezdődik Magyarországon, egy 2 éves projekt. Ebben az idén a húskészítményekről van szó, jövőre tejtermékekről van szó, és hogyha jóisten segít, 12-ben még a növényi eredetű élelmiszerekről is lesz szó. Emögött a magasztos név mögött viszont mi van? 4 az 1-ben. Budapesten a Magyar Kultúra Házában konferencia sorozat kezdődik, amely a fenntartható élelmiszerláncról szól, amelyen belül nyílik a 10. jubileumi húshigiéniai világkonferencia, majd egy zoonózis konferencia, és a legvégén Magyarország 2011-es soros Európai Uniós elnöksége kapcsán az élelmiszerlánc elnökség területén szükséges dolgokat kívánjuk megfogalmazni, és civil egyesületként a magyar kormány részére és a döntéshozók részére eljuttatni. A konferenciákon túl nagyon fontosnak tartjuk, hogy újra megismerjék, rátaláljanak azokra a hagyományos, értékes élelmiszereinkre a fogyasztók, amelyekre méltán lehetünk büszkék. Így a konferencia helyszínén a Budai Várban, Fortuna, Táncsis utca, Hess András tér, Szent Háromság tér környékén egy meseszép piacot kell elképzelni, ahol illatok, színek, hangulatok, zajok, zsibongás, gólyaláb, kisbíró teszi teljessé az élelmiszer ünnepet, ahol már nem csak húsok, hanem zöldségfélék, gyümölcsök, sütemények, savanyúságok, de éppen az ország bográcsa is helyet kap. Az ország bográcsát a Mátyás templom mellett fogják majd ezen a rendezvényen fölállítani, és a szegedi halászcsárda séfje fog ebben főzni. Mit főznek majd? Hát természetesen egy nagyon finom ország gulyását fogjuk elkészíteni ebbe a nagy-nagy bográcsba, és azt gondolom, hogy meg tudjuk mutatni az ősi receptet, hogy készül egy igazi szegedi gulyás. Hogy készül? Többféle gulyás van, mint ismerjük, de a szegedi az attól különb, hogy abban sokféle finom zöldségfélék. Hát az, ami Szegedet jellemzi, a paprika, a paradicsom, a gyökér, a répa, a zeller, és sok-sok zöld petrezselyem és jó kis csípős paprika. És ezt majd ki is osztják az ott lévő embereknek? Természetesen akár egy nagy fogadáson is részt fog venni, és tudnak vásárolni is a vendégek. Ja, és ki ne felejtsem, hogy nagyon finom csipetke, amit ugye kézzel kell csipedni ebbe a gulyásba, úgyhogy azt hiszem, hogy mire ezt a nagy gulyást telecsipedjük, azért igen tisztességes munka lesz. A magyar vállalkozókat várjuk, és úgy látom, hogy hál' Istennek szép számban megértették az üzenetünket, hogy ez egy olyan visszanemtérő alkalom, amikor a saját termékeikkel, azokon keresztül lehet újra megismertetni ezeket az értékeket a fogyasztókkal, és az előbb említett gasztronómiai szakemberek pedig ezért mindent megtesznek, hogy jót és jól együnk, és jót és jól tegyünk. Számos konferencia lesz ez alatt a 10 nap alatt az országban, de hogyan vonjuk be mindezekbe a fogyasztókat, hiszen az egész őértük szól. Ez így van, a fogyasztókat valószínűleg az érdekli, aminek a konferenciának az eredménye, és az eredményt azt a fogyasztói sátrakban, meg a kiállításokon, versenyeken fogja látni. Tehát azokat a termékeket, amik hazai, jó magyar termékek, amiket biztonsággal lehet, hát egészségesen is tehát meg fogják odahozni azokat a szakembereket, akik az egészséges életmódról fognak beszélni. Itt az a vita, hogy most együnk húst, ne együnk húst, mit tegyünk, ez ott fog jelentkezni a szereplőkben, de megmutatjuk azt a palettát, amiből választani lehet, odahozzuk azokat a szakembereket, akik tanácsokat fognak tudni adni, különböző aspektusokból lehet az egészséges életmódot megközelíteni. Ezt megmutatjuk, és azt kell mondanom, most egy kicsit a fogyasztóra bízzuk, hogy ha már megmutattuk az étlapot neki, akkor válasszon a jó magyar hazai termékekből, és válasszon az egészséges életmód különböző útjaiból. Közben Magyarország 9 helyszínén, Alsó-Zsolcán, Mezőkövesden, Abaúj-Szántón, Hortobágy településen, Békéscsabán, Szegeden, Kecskeméten, Szigetváron és a Budai Várban, valamint Sepsiszentgyörgyön hús és húskészítmények világbajnokságát rendezzük. Ilyen nincs a világon, hogy hús és húskészítmények világbajnoksága, tehát mondhatjuk, hogy ez a mi találmányunk, hiszen nem csak beszélni kell tudományról, fenntarthatóságról, illetve élelmiszer, higiéniáról, biztonságról, minőségről, hanem ezeket meg is kell mutatni. Ezekre a vidéki helyszínekre várjuk a hazai és a külföldi előállítókat, és izgalommal várjuk, hogy 2010. augusztus 21-én este 6 órára kiderüljön, hogy melyik a világ legjobb kenőmájosa, disznósajtja, vagy éppen vadétele, tepertője, szalonnája, is sorolhatnám még a kategóriákat.
majd augusztus 21-én egy ünnepi gálaműsor keretében, a piac közepén, már fent Budapesten, a világbajnok válogatott megkapja az elismerését egy nagyon szép gálaműsor keretében, majd utána a piacon belül pedig egy megkülönböztetett helyen állíthatják ki termékeiket, és már most tudjuk, hogy magyar kereskedelmi láncok érdeklődést mutatnak arra, hogy a világbajnok válogatottnak helyet adjanak az üzleteikben, ezután a rendezvény után.